2 kilométer. Futnak a kocsi után, és az egész várost, illetve Mauritániában minden gyereket Kadónak hívnak. Figyelj! Már rohannak is. Rohannak a Kadó gyerekek. Ott be. Vagy itt. Aha, itt. Ez Kangóza. Ez egy nagy város. Ezt kerestük mostani. Hihetetlen. Itt alszunk. Itt lesz a szállásunk valahol. De ott jön a kis Kadó gyerek és a nagy Kadó gyerek. És hát basszus 1 óra 10 perc késéssel értünk be. Kecskéket is Kadónak hívják, a teheneket meg végképp. Hoppá! Pöttyös tehén. Ez szamaron, hogy mondom. 1,3 kilométeres irányba vagyunk. Királyság. Ott a főút. Jön a helyi menőcsávó. Arra kell menni. Majd akkor is menjünk el arra. Azt mondja, hogy balra menjen. Erre mutatja? Erre. De az irány. Az is. Az nem, az így lép. Csak ott vannak fenn az autó. Itt az út. Itt az út. Csehek is bejöttek. Itt beállok meg ők. Odaállsz, ahova akarsz.